Ki volt, mix vagyok, és ebben a részben velünk tart Akos Kis, ugye? Ja, velünk tart. Mindjárt jövök, egy kis vágás. Na hát vissza is tértünk volna. És iratkozzatok fel Akosra. Akos Kis. Menjünk. Minecraft. Mester. Minecraft. Fel én is. Valamit majd kell izálnom, hogy... Én most játszok egyet. És lehúzok le mindent teljesen. Várj, én nézem, hogy itt vannak-e. Lehúzni ezért, akkor sötét van. Akkor játszunk a videóvilágon, hogyha még megvan. Vagy nem akarsz felvenni képre egy 1v1-et? Nem, most nem. Vagy én felvegyek egyet, azt rakjam fel csatira? Hát felrakhatjuk, de várj. Mi? Felrakhatod. Na akkor valami egyet keres. Csak Az milyen kard? Creeper. És még beszeretném ebben a videóban jelenteni, hogyha meg lesz az 50 feliratkozó, akkor a Mesremcén ki fogok sorsolni 500 B-t. 500 000 B-t. 500 B-t. És akkor 500 B-t markotokba. 50 feliratkozónál, persze. Én sem nagyon. Na. És ez a videó, ez egy bejelentő videó lett volna. Én Voltmix voltam, ez Csirke kapott Speedet. Sziasztok! Sziasztok!